Szeretettel köszöntöm a drága testvéreimet, hallani a dicsőség Istennek, hogy ismét itt vagytok az Úr dicsőségére. És szeretettel köszöntöm mindazokat, akik távolból követik ezeket a tanításokat. Áldástokra legyen ez a tanítás. Nyissátok ki szívetek ajtaját, hogy oda menjen az ige, ami föl van kenve, és az meg tudja tisztítani a mi életünket mindenféle bűntől, kívánságoktól, és így tovább. Drága testvéreim, a mai nap folyamán a bődben lévő, rejlő áldásokról fogunk beszélni. Ugye volt, úgyhogy ez a második fejezet a bődről való tanításról. Az első alkalommal ugye megint csak a bődről volt szó, hogy szolgálatba állás előtt mindenki bődbe betette magát, ugye, az összes szolgáló, és hát a Szentírás szerint ezt látjuk, hogy addig nem is állhatunk mi szolgálatban, míg ezekre bőtöket nem csináljuk meg, és ugye tudjuk azt, hogy Isten engedte a ördögöt Jézusra is, meg az összes többire is, hogy aztán megtanuld a szellemi harcot is, hogy ellen kell állni. És majd utána jött a szolgálat. Na most, ha megint csak bőtről fogunk az igéket hasonlítani, de most teljesen más jelleggel figyeljétek ide, milyen áldások vannak a bődben. Joel első fejezet 3-16-ig olvasom, ha nem olyan dicsőség Istennek, mindjárt el is lapolok, mert 1-13, bocsánat, rosszul mondtam, azért mondom, valami nem stimmel. 1-13-16-ig olvasom. Öltsetek gyászt és sírjatok, ti papok! Tehát konkrétan a vezetőknek szólt. Jalgassatok ti az oltár szolgái, jöjjetek és háljatok gyászruhába, Istenem szolgái, mert megvonatott az étel és az italáldozat Istennek házától. Az Úr hozta a szűkölködést. És a papoknak előre jelezte, és felszólította őket, hogy ezt mind bőtek csinálni, sírva. Mikor egy bűnmegvallást teszünk, az Isten megérint a szívünket, bizony sírjunk, hogy milyen gazmagok voltunk. Szenteljetek bőtöt, itt ez a kulcs. Bőtöt kell szentelni. A bőtben szentség van. Hirdessetek gyűlést, gyűjtsétek egybe a véneiteket, a földnek minden lakosát. Kérdezem, hogy még végén az így ment, még a lakosok is úgymond szót fogadtak. Mind a ninivérű tudjuk, majd talán lesz itt az igében is oda szó, hogy bőtöt hirdettek. Mert már olyan bűn volt az Úr, el akarta törölni az egész ninivét. És a bőt a megoldás itt. Bűnbánattal való bőt. Azt mondja, egybe véneket, földön minden lakosát, Úrnak ti istenetek házába, és kiáltsatok az Úrhoz, hogy bizony bocsásson meg nekünk. Jaj, ez a nap! Bizony közel van az Úrnak napja, mint pusztítás úgy jön el a mindenhatótól. Itt meg kell, hogy jegyezzem, az Úr ezt most hozta föl nekem. Csak nézzük meg, hogy micsoda katasztrófák vannak napjainkban. Igaz? A városok tűnnek el víz által, meg tűz által. Ez a föld tűz martaléka lesz, tűznek van fenntartva, tudjuk az igéből. De vannak itt olyan vizek, meg ökölnyi jegek, mikor esnek, semmiféle áldás nincs abban. Hanem az Úr ezt már elkezdte. Ez egy nagy figyelmeztető jelek már. Hát nem szemünk látára írtatott-e ki az élelem, az öröm, vigasság Istenünk házából. Élelem kiirtatott. Na most ezekkel a csapásokkal, vagy a tűzzel, vagy a vízzel, ugye egyértelműen, hogy az élelemből is kevesebb lesz. Mert az összes gyümölcslevelve, stb. Jég által, a rengeteg eső, akkor aztán megjön a tűz. Egyértelmű, hogy az étel is kevesebb lesz. És tudjuk azt a Máté 24, egyes fejezetében van leírva, mikor a tanítványainak mondta, éhenséges időszak lesz. Háborúk lesznek. Háborúk már vannak. Éhenséges időszak jó, hát ahol amúgy is voltak, nagy pusztulatban, meg
ahol csak a gyerekeket gyártják, azt enni való nincsen. Van már 6, de 5, a 7. is értett szóval, de az is egy eszetlenség, nem az Istentől van, az biztos. De hát ez pusztulat, nincs mit enni. És ebbe az irányba tendelünk, gazdasági váltság teljes mértékben, szóval magyarul mindenki utóbb fog érni. És nem csak a üzemanyag invázióban, ami már volt eleve, mutatkozik meg, meg 2 kiló cukorba, meg a 2 kiló lisztbe, amit már beszabályoztak. Lesz ettől keményebb helyzet is. Most oda megyünk a Jóel második fejezetére, és 12-től 15-ig felolvasom. De még most is így szól az Úr, térjetek meg hozzám. Miért vannak ezek a csapások? Mert nincsenek az emberek megtérve. Hát itt mondja, itt elmagyarázd ennek a prófétának, jó, ez ugye próféta volt, elmagyarázd, mondd el a népnek. Hát meg kell térni, hát ezért vannak a csapások. Mert milyen az ember? Nyakas a végtelenségig, hallod? Már keze lába összetört, de még mindig a bűn követi. Akkor Úr, aztán oda csap neked. Vagy tolókosi, vagy mit tudom, akár mindkét lába levágva, mert éppen mindegy, mit mond az orvos, hogy az ére elszűkült meg, stb. De ez mind az ördög csapása. Nem az Úré, az Úr csak engedi. Nagy ám a különbség. Nehogy valaki eszegye el magának, hogy az Úr csapott ide nekem. Nem! Az Úr úgy szeret, Jézust elküldte, gondold el, hogy szeret. Na, így szeret. De viszont van egy olyan törvény, a szellemvilágban, bűnt követti el már a gondolatba, ördög ott van az edényedben. És ő végzi a munkát, és ő miért jött? Lopni, csalni, nyomorba dönteni, kinyírni. És meglop a házassága, meglop a gyerekeid, mert ördög volt benned, meg benne is ugye ezáltal, nem jó a viszony. Örül, ha kerülget. És ez csak a megbocsátás szeretet tudja elállítani. Ugye itt ezt mi is megtapasztaltuk az életünkben. Szóval nagyon jó, tudjuk is, hogy miről beszélünk, de ködben igen is erről beszél. Szóval meg kell térni, ott maradtunk meg. Térjetek meg hozzám teljes szívetek szerint. Nem ám, ha megtértem, mondja a keresztény, már 20 éve meg, de ott tértél meg, ha lássuk, bűnös vagy, még dohányzó, és még te mondod, hogy megtértél. És akkor az igazat mondod neki, olyan feszült, hogy ma azt már ott hagy kell elhúzni a fejedet. Akkor csak az igazságot kitolod meg, de ő meg van térve, de már látod, hogy ugrana neked. De nem megtérés. De hogyan van az igazi megtérés? Itt folytatja az ige. Böjtöléssel. Lehadni, így van szó szerint írva, nem az, hogy böjtölés. Böjtöléssel! Böjtöléssel térj meg! Na erről egy tanúbizonságot el kell mondanom, én ebben nem akartam készülni, most az Úr hozta. Mert hogy erről beszélünk. Figyeljetek, én mikor terve voltam bűnne, világ bűnöse voltam. Okkultizmus, stb. Minden ott volt, ami kellett. Minden bűn. Régió volt bennem. Szaladgáltam a pásztorokhoz, mert az ige szerint fölismertem, hogy ki kéne űzni az ördögöt. Szaladgáltam, nem mondom most a nevüket, nagy híres pásztorok itt Magyarországon, pakolgatták a kezüket én rám, semmi nem történt. Az ördög továbbra is ott maradt. Nem működött az ördögűzés náluk, miért nem? Mert nem így csinálták ők se, se bőttel, se semmi, hanem ott egy ember fölütötte őket pásztorra. Mindahogy már engemet is hárban fölütöttek pásztorra, meg megint fel akartak pásztorra ütni, de én ebben nem élek, mert az embertől fölütött pásztor nulla semmi. Isten kell, hogy engemet kiválasszon arra a munkára. Mindahogy a tanítást tőle vettem el. Ezt tudom. És figyeljetek, mi történt. Akkor is ugye, mivel 5 évig tanulmányoztam Szentírás bőjt, itt is így jön meg, bőjtet érjetek meg. A megtérés az, hogy a bűneitől megszabadulsz. A bűnből kell megtérni. Nincs más, mi bűn megtérni. A bűnből. Ment a bőjt, 40 napos bőjt. Nem beszélve arra, hogy proféciát is kaptam, így a szememre látották. Az az ember 40 napot bőjtött, azt mondta, te se kerülheted ki. Ez úgy behasított a szívembe, hallott, hogy ezt én évekig kurcoltam. Nem álltam mindjárt neki bőjtölni, így se. Évekig, hanem összetevődött minden. Nem szabadulok a ördög kelepcéjéből, meg kéne térni, és csak a bőjt van. Akkor Tóti beállj neki. Én aztán behúztam a kérdéseket, ne félj, 40 nap, lébőjt. De olyan
felszabadulása jött. Ment a dicsőítés, ugye? Tudtam azt is, hogy az Úrhoz hogyan lehet közel kerülni, majd erről lesz tanítás, és az Isten már nekem kijelentette, hogy felszólítsam azokat is, akik követik a tanításokat. Elutánolom mind a 6 tanítást, alaposan nézzék végig, mert itt mindenre mindenki választ kap, hogy ki a csecsemőkorszakban, ki a gyerekkorban van, mert felosztja a Biblia, és a fiak, az örökösök, csak azoknak van üdvösség, senki másnak nincsen, mert az örökséget csak a fiak vezik át. De most nem erről akarok tanítani, hanem csak jelzem mindenkinek, hogy ne merje megtenni, hogy nem nézi meg ezeket, ezek kemény szavak, de Isten nekem így tette velém, hogy ne merjétek megtenni, hogy más tettek Isten elé. Nézzétek végig ezeket a tanításokat, és halljátok többször is, aztán majd utána meg imádságba hogyan tudunk menni az Úr elé, mert föl sem mennek az imák. Közel sem, mi már hasonlóan csináljuk, de még van mit ezen finomítani. És ezt szeretném mindenképpen átadni elsősorban, akik ehhez a gyülekezetet tartottak, az Isten népéhez és azoknak, akik követik is, hát ha valamit akartok, így kell Isten elé menni, és elmondom nektek a tanúbizonságot, azt nem, de tanúbizonságot teszek, hogy a Kornéliával böjtöttünk, azt mondja, hogy igen, már ketten egy akaraton vagytok. Egy akarat volt egyértelműen, egy szellem, de egy szellemben vagyunk, mert feleségem ugyan a szellem körül, hogy benne legyen, mint én bennem. Akkor, amit kértek, megkaptátok, tudjátok, mennyire igaz egy? Mi ezt elkezdtük a Kornélia, de bőjte! Térden állva ennyit elmondogattam, majd lesz a tanítás. Ha valaki azt szeretné, hogy az ima meghallgattasson. Másnap jött a telefon. Két dolog imádkoztunk, ma is, és már tegnap. És már tegnap jött a telefon. Aznap. Rá 2 órára. Jött, ami könyörögtünk az Úrnál. De megadtuk a módját, hogy a Biblia írja. És ezt mindenkinek tanácsolom. Most egy kicsit eltértem, ezt csak előzetesben azért mondtam el, hogy most olyan 6 tanítás lesz, hogy itt mindenre rá fog jönni, mit, hogyan kell csinálni. És tudod, hogy nem úgy csinálod. Adom munkákat, hogy úgy csinálod. Figyelj, egy óra múlva jött a dolog, amire imádkoztunk. A másiké, már ma reggel csörgött a telefon. Nem az a lényeg, sokan imádkozunk. Meg egy órát fújjuk a magunkét. Hanem megvan, és erről lesz tanítás. És ezt azért mondtam, mert megkérek mindenkit, bizony ezeket majd hallgassa végig, és legyen itt. És Isten azt mondja ezt a szívemre, nem merd azt megtenni, hogy az Úr elé teszed a te dolgodat. Mi lehet fontosabb? Mondd már meg. Mi lehet ettől fontosabb? Akkor ez az élet vize folyik az ember. Na ide el kell jutni természetesen nyilvánvaló. Én sem voltam 10 év ezelőtt ilyen. Olvasom, szóval kedves testvérem, még egyszer. De még most így szól az Úr, még most így szól az Úr. Térjetek meg hozzám, magyarul a nagyvilágból be kell térni az Úrnak az életébe. Teljes szívetek szerint, teljes, nem csak ám. Azt mondja a Biblia a másik helyen, egyik helyen azt mondja, én a teljes szívedet akarom. Félségű követőt nem szeretem. Ide is tudtalok meg oda is. A nagyvilágból is egy kicsit, meg emelkő is. Most megint egy tanulmányosságot kell mondom. Isten hozzám feleztet. Az Isten nekem megmutatta, képzeld el, most egy táblázat. Még ezt ne is akartam rádolni, de most az Úr fölhozta, most kell, hogy mondjam. Képzeld el, mondjuk végig rajzolunk, odaírjuk, hogy 70 év. Csak ez ilyen átlag életkor, ugye a Biblia is így 70 év. 70 év adat ott a pályaföldi futásomban. Megismeri a hívő a szűk-keskeny utat, megismeri. Rátér. Már abból a 70-ből lehet, hogy 50-et elpazarolt, vagy 40-et, vagy 30-at elpazarolta. Nehéz ám olyan munkát, amit már 2 hete meg kellett volna csinálni, vagy egy hónapja, és csak 63-dik, egyre rosszabb, egyre rosszabb, egyre. Ez így van az igazi megtérésben is. Ez komolyan kell, hogy vegye mindenki, Isten hozta ezt, hogy erről beszéljük. Rátért a szűk keskeny útra. Kezdi megismerni a Szentírás, behasít neki, és időnként tüzet vesz, nagy lendületet lát, mert mondja a Szente, hol van a régi tűz? Elejében ott a nagy tűz, és Isten is megmutassa, hogy veled vagyok. Bármilyen imádkozol, ugye sok-sok tanúbizonság nektek is, meg minden, az Úr megmutatja, itt vagyok.
De ő mindig ott van egyébként. Csak a mi bűnünk, eltávolodunk. És akkor ez az út, az szűk keskeny út, meg van a széles út. A széles úton sorolom, miket hozott föl az úr. Egy kis színház, egy kis bulizás, egy kis haverok, egy kis alkohol, egy kis... Ezek a mellékvágányokra vannak költéve, nekem az úr ezt így mutatta. És ahogy elmész, na egy bulizás. Fél napot avval töltöttünk, hogy isogattunk, meg a magunk hülyeségeit elmondogattuk egymásnak. Vagy pedig panaszkodtunk nagyokat. Minél többet panaszkodok, annál rosszabbul meg dolgom, mondja jobb. De mikor megy az ital, az ótest előjön, és emlékszel rá 30 évvel, de beúgva meg mi? És még azt fújja. Nem jutott el odáig, mint Pál apostol, hogy kárnak szemét ne kitérem az eszéki életemet ugyorban. Na de itt nagy a tét, ami üdvösségünkre van, szóval figyeljetek. És akkor elmegy. Itt egy nap, ott egy nap, ott már 12 nap, ott ami közben azért szép lassan itten, a mércén nagyon halad. Van, aki meg ezeket elhagyja, megfeszíti a testét, az halad a szűk keskeny úton. Na mondjuk itt jár. De egyre nagyobb támadásokat az úr azért rángedi, mert ne kell tudni győzni az ördögöt. De ez, aki még azért ide is, meg oda is, rajta van a szűk keskeny úton, de még a feléig se jutott el. És ezáltal nincsen meg az ereje. Így került ő a gyerekkorszakban, majd erről fogok tanítani, amit mondtam, ez a hat tanítás. Ne hagyja ki senki se, feltétlenül ne. Annyira istentő van, mindenki tudja majd, hogy hol áll, hol tart, mit csinál, minek van, hogy kell imádkozni, hogyan veszem föl az atyával kapcsolatot. Mert nincs kapcsolat még annak se, aki ezen elmúlt. Mert itt van. Vagy itt van, már belelépett a, nem a csecsemőkorból, hanem a gyerekkor, már fölbírja fogni. Ez olyan, mint a 11-12 éves gyereknek, már feladatot adsz. Mire haza megyünk, gyújtsál be, vagy különböző feladatokat, na adod, neveled őt, ez a nevele is. Amit elrontottunk fiatalkorunkban, mi is én is, mert ugye hát nem 30 évesen tértem, meg fogadtam be az urat, de mindent erre lehet tenni szeretettel. Teljes mértékben ember körbe fődőnek a gyerekek, saját maguk ura, akkor ott már te már nem is parancsolod, hanem kérheted csak, vagy a te példádat bemutatod. Na visszatérve erre az útra, van, aki még fél útig se jut el, de ide megvan adva, hogy hány éves, mennyi az idő. Amit itt töltesz, itt mindegy mihez, azt ebből elvetted. És lehet, hogy még egyik körülött volna teljes üdvösséget. És hogy milyen bajok, katasztrofák jönnek, arról most hadd ne beszélj. Majd arról is fogok tanítani. Mert emberek nem veszik komolyan. Szerintem gyerekjátéket. Nem véletlenül mondja itt te még egyszer, akkor kedvem az igét. De még most is így szól az úr, még most is így szól. Figyeld ezt a fogalmazást. Térjetek meg hozzám teljes szívetekkel. Nem ám egy kis nagyvilági, egy kis ez. Nem. Böjtöléssel írja, hogyan? Böjtöléssel, sírással és kesergéssel. Térjed agyba. Hogy milyen mocsok, ahogy én mondom, uram, én olyan mocsok, piszok állat vagyok, na saját magamat leköpöm. Mikor bőtbe mentem, a 40 naposban, és az úr megszabadított. A 40 nap alatt nem egyszer szállt rám a Szent Szellem, tényleg, hogy most sírtam, mint egy csecsemő. Az öröm sírása volt közben, sok mocsok démon ment kifelé. Aki ezt nem tapasztalta meg, az nem is csinálta meg. Mert az úr nem személyválogató téged, és úgy szeret mindenkinek. Megye tovább. És szíveteket szaggassátok meg, a szíveteket. Ne a ruháitokat, mint a papok a köntök letépték. Hát az a ruhát, az könnyű széttépi többet is. A szívet ott meg lehet mutatni. Úgy térjetek meg. Az úrhoz. A ti isteneteket, mert könyörülő, irgalmas. Hát ugye már mióta irgalmas velünk is. Nem kaszált el minket meg, itt vagyunk szívjuk a levegőt. Ő késedelmes a haragra, nagy kegyelmű, bánkódik a gonosz miatt. Bánkódik a gonosz miatt. Fújjatok kürtöt Sionon, szenteljetek böjtöt, hirdessetek gyűlést. Ez egy csoportos böjt,
Ezt itt mondanak ajánlva, ezt minden egyes hívő neveszerű, nem sok hívő van még, kereszténynek meg kellene csinálni. És nem fatidagusi módra minden évben hirdetnek egy 3 hetest a Vatikánban, és azt csinálják. Nem. Hanem például mostantól, ha valaki komolyan veszi, böjtöljön. Sokan megsincsenek térve. Kereszténynek mondják magukat. Ha már a következő tanítások nagyon rávilágítanak, azt mindenki fölérdett, hogy ő a csecsemőkorszakban van, aki már gyerekkorszakban járott a félúton, de még azért a mellékutak mennek. Az idő meg halad, és az idő ki van itten számítva, mire érné te oda, hogy teljes megújulás legyen. Ezek az idők mind elveszik. Azt az időt, ami hozzátartozik ahhoz az időhöz, amit kaptunk, hogy mi teljes megújulás, tiszta kereket tudjunk felemelni az Úr előtt. A szellem, lélek, test. Ez komoly dolgok kezek. Erre nagyon sok térden állásra van szükség, majd erről lesz tanítás. Menjünk oda a Jónáshoz, ugye? A Jónás könyvet megnézzük. Hú, halleluja, dicsőség Istennek. Azt mondja, a Jónás 3. fejezet, 1-10-ig olvasom. Figyeljünk. És lőn úrnak szava Jónásod másodszor is mondván. Mert ugye az is nyakas volt, nem ment előttem, Ninivébe, tudjátok a történetet. Kelj fel, menj Ninivébe, a nagyvárosba, s hirdesd nékik azt a beszédet, amit én parancsolok néktek. Itt már megint megállunk. Itt parancsok vannak emberek. Itt nem kérés. Hát te úgy akarod, ha van kedved, ha nincs kedved. Itt parancs van a Szentírásban. És aki volt katona, azt tudja, aki a parancsot nem teljesítette, be főbe lőtik. Régen így volt. Hát itt te meg az életeddel játszol. És fel kell-e Jónás elméne Ninivébe az Úr szava szerint, Ninive pedig nagy város volt Istennek, 3 napi járóföld, egy alog még ráadásul, nem adta, úgy be a kocsiba pattan föl, vagy figyelj ide, külföldre hívnak téged, megveszed a jegyet, küldjük a pénzt, és akkor nagy kényelmesen megyünk. Gyalog. Ninivének kezdte Jónás bemenni a városba, 1 napi járóra, kiállta és mondta, kiáltotta, hangosan, mint ha most kiállnák oda, nagy hangos bemondóval. Majd el is fogom egyébként, mert lesz már itt is evangelizáció, már folyamatban van. Az Úr dicsősége el is, hogy a kocsmát bezárta már előtte. Figyelj csak már mennyire az Úr akarata volt. És már dicsőség Istennek, hogy a tulajdonos meg azt mondta, jó rendben. Már rám, mert rá van mondva, és 26-án akkor egy hirdetést, és benyomok, 26-án az első evangelizáció. 17 órai kezdette itt Jobbágyon a Veszter kocsmában. Szeretettel várunk mindenki. Jobbágyi. Na szóval, ott tartottam. És kedde Jónás bemenne városba egy napi áropölre, és mondta, még 40 nap és elpusztul Ninive. Komoly? Proféciás? 40 nap és elpusztul Ninive. Az Úr eldöntötte, és most elem múlott, hogy küld profétát, úgy nem fog sehova oda csapni az Úr, még egyszer nem hallották az igaz evangéliumot, hogy megkötélni. Majd utána oda csap. Mert a tudatlanságot mindvégig elnézi az Úr, szóval nem csapod, hogy te nem tudtad. De ha már tudtad, akkor bizony jön a csap. Ahogy Pál apostol mondta, elmondta az igaz evangéliumot, véretek a fejeteken. És máshol az igaz azt mondja, ha te elmondod neki, hogy ő bűnben van, meg kell térni, ha ő nem fogadja, de a te lelkedet megmentetted. Nekünk kötelességünk elmondani, ha még eljárunk ilyen baráti körökbe, csak arról kell beszélni. Nem baj, mindjárt téged kirúgnak, annak örüljé, az azt jelenti, Isten munkása vagy. Nekem egy barátom sincs elég. És azt mondták, hogy sokkal jobban csíptek engem, amilyen voltam. Ahol mondom, a füzet nézek, akkor sem mennék abba a helyzetbe vissza. Figyelj. Ninivének pedig, hívének Istenben, böjtöt hirdettek. Ha nekünk nincsen az Úrnál. Jaj, Uram, ha bocsáss meg nekem, ilyen könnyű, mert kimondan ezt, kimondja a bűnös is. Naponta 100 szót. Csak nem fog történni semmit.
Itt az első lépcső a bőt, ezt már tudjuk, ugye? Böltöt hirdettek, nagyoktól fogva a kicsinyekig, zsákböltözve, a legkisebb is. Böjt van. Azt helyezik akkor. És eljut a beszéd Ninive királyához. És felkel a király a székéből. És leveti magáról a királyi ruhát. Zsákba borítkozik, és üle a porba. És kiáltanak és szólnak Ninive királyának, főemberének, akaratában mondva emberek és barmok, ökrök és juhok, semmit meg ne kóstoljanak, ne legeljenek, vizet se igyanak. Ez volt az igaz király. És itt elmondja, mit kell csinálni. Ezzel meggyalázod a kívánságodat, ezzel feszíted meg a testet, nem kellene, hogy 40 napossal kezdjék. Ezt én is ezt mondom. Már hogy nem is ízom. Én egyszer 10 napig bírtam. Az Úr dicsőségére. És utána 40-dek a csülökkel kezdtem, mert mondják a nagy okosok, csak óvatosan megy vissza. Jó, óvatosan 40-dek a csülök. Mustára 3 kenyére. Semmi bajom nem volt. Óvatosan. Figyelj! Hanem öltözenek zsákruhába emberek, barmok, kiáltsanak Istenhez erősen, térjenek meg! Mindenki az ő gonosz útjáról, erről szól a böjt. Csak mikor böjtősz, térderogyás, stb. Majd a következő tanítások még ezt kiegészítik, akkor hatékony lesz. Jön a Szent Szellem és kimossa belőled a szívből. Nem neked kell harcolni. Ezt meg kell tenni. Mindenki az ő gonosz útjáról, erőszakosságból, amely ő kezükben van. Ki tudja, talán visszatér. Megengesztelődik Isten, elfordul a haragjának búsolásától, és nem veszünk el. És látta Isten az ő cselekedeteiket, hogy megtértek az ő gonosz útjaikból, és megbánna az Isten azt a gonoszt, amelyről mondá, hogy végrehajtsa rajtuk, és nem hajtotta végre. Kegyelembe kerültek. Halleluja, dicsőség Istennek. De itt láthatjátok, bőt, zsákula, még az állatok. Ha nem pusztulsz az állat se, nehogy a színjed. Eszter 4. fejezete 1-5. Márdekeus pedig megtudta mindazt, ami történt. Márdekeus megszaggatta a ruháit zsákba és hamuba öltödik, és a város közepére méne és kiállta a nagy és keserves kiáltással. És eljön a királynak kapuja elé, mert nem volt szabad bemenni a király kapuján zsákruhában. Tehát már bőjbe volt. Minden egyes tartományban, azon helyen, ahova a király parancsa és törvénye eljut, nagy gyász volt a zsidóknak, böjt, siralom, jajgatás, zsák és hamuban volt terítve sokak alá. Tehát mit mond itt? Böjt, gyász, siralom és jajgatás. A zsidóknak az életéről volt szó, mert arról volt szó, hogy ki akarják nyírni az egész zsidóság. Te tudod, hogy az előzményeket, az egész fejezeteket nem akarom felolvasni. Eljöttek ezért Eszternek leányi és udvari mesterei, és mondának néki, és megszomorodék a királyné asszony, nagyon és külde ruhákat, hogy felöltöztessék Márdekeust, és hogy vesse le a zsákot magáról, de nem fogadta el. Akkor előhívatá Eszter Hatákot és a király udvarmesterei közül, aki az ő szolgálatára volt rendelve, és kiküldi őt Márdekus, hogy megtudja, mi dolog ez, és miért teszi így. Mit kell tudni előzményekre, aki nem ismerné ezt a Eszter fejezetét, hogy a zsidóságot ki akarták nyílni, volt ott egy főember, aki már keresztet is elkészítette a fővezetőnek, hogy kinyílja. Aztán Isten olyan kegyelmes volt, hogy a királynak a Eszternél tetszett meg, és a király udvarba bekerült. Aztán úgy bement, hogy oda is, meg a királyhoz is úgy kell neki is kérni, hiába, hogy tetszett neki, vagy akár feleségedett volna, hanem de aztán ő vette a bátorságot, böjt alatt Isten kijelentette, és bement. Na de, az ige beszéljen ne én, olvasom tovább, 15-17-ig. És mondta Eszter, visszaüzenve Márdekeusnak, menj el és gyűjts egybe minden zsidót,
aki Susánban találtatik, és böjtöljetek, érettem, és ne egyetek, ne igyatok, három napig és éjjel és nappal megállunk. Ez a három nap, ez kulcsfontosságú. Több helyen az igében majd fogjuk is tapasztalni, hogy három nap volt, de ott abban még nem is ittak. Szóval a háromnapos bőtben is igen nagy áldás van, 40 napos, azt tudjuk a szolgálatba állás előtt, meg hogy megtisztulj, megszabadulj, de mikor nagy kérésed van, hát az itt a zsidó nép kockára fordulva, ugye folyamatosan ki akarták nyírni, meg nyírták is úgyson eszünkbe, Hitler, stb. Mindig a zsidókot nyírták, meg most is azt akarják majd egyébként a gonosz népek, tudjuk az igéből a legvégén, de nem fog nekik sikerülni, mert Isten velük van. Na és akkor itten a három napos böjt, ne egyetek, ne igyatok, éjjel és nappal. Én is és lányom is böjtölünk, és eképpen megyek be a királyhoz, noha törvény ellenére, ha azután elveszek, hát elveszek. Életével játszott. Ez nem úgy van, csak a királyhoz oda szaladgáltunk. Mint ahogy most is a vezérigazgatóhoz, ez nem utcán, de van titkárság, stb. És akkor majd mondja a vezérigazgató úr, hogy jövő héten 8 órakor bírok fogadni. Ennyi. Na de ez a Eszter királyné először a bőtbe ment, ő maga is, és az ő bemegy. Mert már nem volt sok idő. Itt már lépni körülött, akár az életét is kockáztatva. Na most a hetedik fejezetet tízig olvasom, aztán mi történt? Ugye sok mindent kihagyunk, hogy haladjunk. Hetedik fejezet, első igeverset tízig. És elmenne a király Hámán lakomára Eszter királynéhez, és mondá a király Eszternek másodnapon is bolívás közben. Mi a te kívánságod, Eszter királyné? Ő már királyné volt, a király udvarban már be volt fogadva. Már ez is istentő volt, hogy a király előtt kedvessé tette az Esztert. Megadatik, és micsoda a te kérése, ha az országnak felé is megrészem. Figyeld, a király már mennyire szerette Isten, mennyire a szívére helyette, még az ország felé is adotta volna. Itt mondja, igen, nagy dolog ám a miért. És felelejezte, és figyelj, azok a királyok akkor betartották a szavukat. Ugye Jánosnál is, mit mondott a János? Kérjél, én megadom neked. És akkor az asszony, a lányának azt mondta, aki ugye az lovagnak meg táncolt előtte, hát a Jánosnak a fejét a tárcán hozzátok ide. És búslakodott a király. Nem akarta kinyírni. De tudod, mit mondott az ige? Ha már kimondtam, teljesíteni kell. Régen ennyire nem ilyen nyolc színű emberek voltak, hogy még kedvet is rászorodtak, öt percről jön az SMS, mégsem. Ilyeneket sokat tapasztalunk. Szóval ez régen nem így volt, amit kimondta, az meg kellett cselekedni, és maga ugyanez a parádnaságra is ezt mondja a Szentírás, Old Testamentum, ha már gyereket csinálta, neki vedd el, kötelessége lett volna. Nem ám kocsintanak itten össze-vissza, azért sok-sok gyereked, és az mind sérült lesz, apa nélkül nőrföl, vagy anya nélkül, mind sérülés. Mind. Olvasom. Azt mondja, Hámántól elvett, és adá azt a Márdakeusnak. Eszter pedig Márdakeus tette Hámán házának fejébe. Szóval a zsidó vezető lett a rendszernek a vezetője. Megcserélte. Figyelj csak. És tovább szól Eszter a király előtt, és leborul annak lábaira, hogy sírt és könyörög. Hogy semmisítse meg az agági Hámán gonoszságát és tervét, amelyet kigondolt a zsidók ellen. Ő csak azt kért, hogy semmisítse meg. Mit csinált a király? És a király kinyúlta Eszter aranypálcát, Eszter felkelt, megállva a király előtt. És mondta, ha a királynak tetszik, ha kegyet találtam ő előtte, és ha helyes a dolog a király előtt, és én kedves vagyok szemei előtt, irassék meg, hogy vonassanak vissza az agági Hámánnak, Hamadát a fiának tervéről szóló levelet, amelyeket írt, hogy elveszítsék a zsidókat, akit a király minden tartományában vannak. Mert hogyan tudná nézni azt a nyomorúságot, mely érné az én nemzetségemet, és hogyan tudnám nézni az én atyám fia veszedelmét. Mondá pedig Ahusvérus király, Eszter királynénak, a zsidó Márkadeusnak, ime, Hámán házát Eszternek adtam, és őt felakasztották a fára, azért, mert a zsidókra bocsátottak elét.
aki ezt elintézte a királynak, az került a saját maga keresztjére. Mennyire igaz megint csak az, amit az ige mond, ki mint vet ugyanat. Ő készített másnak egy halálkeresztet, ő került. Itt beteljesedik azok az írások is, amit az ige mond. Menjünk tovább, testvérem, már idő szalad. Dániel könyvére menjünk. Dániel könyve, hallelujah, dicsőség Istennek. És megnézzük ez a Dániel. Dániel. 6. fejezetre megyünk. 10. fejezet 1-3-ig. Círusznak Perzsa királyának 3. esztendejében egy ige jelentették meg Dánielnek, aki Baltazárnak nevezték, igaz az ige és nagy bajról való, és figyele igére, megérti a látomást. Azokon a napokon Dániel bánkódtam 3 egész hétig, 3 hetes bőtöt csinált, és bánkódott. Szóval az úzal volt, és bánkódott. Kívánatos étkezt nem ettem, húsbort nem ment az én számba. Sohasem kentem meg magamat, míg el nem telik az egész 3 hét. Az első hónapnak 24. napján ime én nagy folyóvizek, azaz Hidekelnek partján vélék. Ott történt ez, ahol neki állt böjtölni. Megyünk tovább, 10. fejezetnél vagyunk, 30-tól 35-ig olvasom, ugye ugrunk egy kicsit, 10. fejezet, hú, itt valamit nagyon elírtam. Ja, bocsánat, jó. 4. fejezet 15-től, de az 20 kiad majd a következő. 4. fejezet 15-től 17-ig olvasom. És mikor ilyen szavakkal szól a valám, orcámmal földre esém, megnémulék. És íme olyan valaki, mint egy ember fia, megilleti ajkaimat, megnyitám a számot, és szólék. Mondám annak, aki előttem áll, uram, látomás miatt reám fordulának az én fájdalmai annyira, hogy semmi erőm sincs. Tédre és arcra borult. Itt ezt megint meg kell, hogy erősítsem, itt semmiféle hanyattesés, meg kukorékolás, azok mind a bűnösök végezték Biblia szerint. Már erő volt tanítás. Itt a térdre és arcra borultjuk akár a Szent Szellem, vagy egy angyal megjelenik, és utasít dolgokat. És mondás szólhat ezzel az én urammal, ennek az én uramnak szolgálja, hiszen bennem attól fogva nem áll meg az erő, lélegzet sem marad a bennem. És ismét illete engem az emberhez hasonló, megerősített engem. És mondta, ne félj te kedves férfiú, békesség néked, légy erős és bizony erős, és mikor szól a velem, megerősödém, és mondák, szóljon az én uram, mert megerősítetett engemet. Most megint lépünk egyet. 7. fejezet, 1-10-ig. Olvasom. Jaj, bocsánat, úgy már keverem a csorokat. Tizedik fejezet 4-14-ig, Dániel könyve. Összekeverettem a sorot. 10. fejezet 4-14-ig. És első hónapnak 24. napján, igen, hirdessük, padel felemelő szemeimet láttam, a férfiú gyorsba öltözve, derekát ufázi arannyal övezve, és teste olyan volt, mint a társiskör, orca olyan, mint a villám személy, olyanok, mint az égő szövétneke, karjai, lábai, mint az izzó ércek színe, az ő beszédének szava olyan, mint a sokaság zúgása. Ez Jézus volt. Ugye,
a böjtölés közben meglátogatta őt. Olvasom tovább. Egyedül én, Dániel láttam e látomás, férfiak pedig, akik velem voltak, nem látták a látomást, hanem nagy rettenés száll a reájuk, és elfutálnak, hogy elrejtőzzenek. Hogy Isten ilyeneket is tud. Neked üden, ott van körülötte, túl szemben, semmit nem tud belőle. Ugyanez volt a Pál apostolnál, és ő hallotta a hangot, mindent, de akik ő vele voltak, azok semmit sem. És hallám az ő beszédét szavát, mikor hallám az ő beszédének szavát, én árultam orcámra esém. Tehát nem hanyat, meg nem lepült anyat, meg nem kukorékot, hanem orcáján esett, és pedig orcámon a földre. És íme egy-két illet engem felsegített térdeimre, tenyerem, és mondanék, Dániel, kedves férfiú, és meg a beszédeket, melyeket én szólok neked. Állj helyedre, mert most hozzád küldetem, és mikor ez ott szól, velem felállék reszketve. Itt már az angyal volt kiküldve közvetlenül Dánielhez. És mondd neki, ne félj Dániel, mert az első naptól fogva a szívedet átadtam megértésre, sanyargatásra, meg sanyargatjuk a testet, azaz keresztre feszítjük. Te Istened előtt meghallgattattak a te beszédeid, és az én beszédeim miatt jöttem. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy mikor igazi böjtöt csinálsz, ott, ahol valaminek történni kell, ott, ahol nincs, hogy nem. Sehol nem olvassuk az Szentírásban, hogy böjtötek, ott nem történt semmi sem. Ilyen nincsen. De viszont az van, hogy a böjtel kell ezt végigcsinálni. És ha három naposat várunk, akkor titalsíts. Lehet tágulni, nem baj, ha belebotottál, ne is törődj vele, még egyszer neki volt. 12. fejezet. 4. ige versét olvasom fel, ami azt mondja. Te pedig, Dániel, zárd be a beszédeket, pecsételd be a könyvet a végső időkig, tudakozzák majd sokan, és nagyobbá lesz a tudás. Ez az utolsó időkről szól az egész, az összeset nem akartam felolvasni, de ehhez a Dániel milyen próbára volt téve. Be volt a tüdes kemencébe vágva, és azt mondta, hát ha mi úrunk nem is szabadít meg, mi akkor se borulunk le a bálvány előtt, tüzes kemence. Aztán a másik király bevágta őt az oroszlánok közé, mert a hamisak bedumálták neki most a hétköznapi nyelvenet múlva, hogy az a Dániel továbbra is imádkozik háromszor az ő istenéhez, nem a te bálványod, de direkt csinálták azért, hogy a Dániel kényének, mert így kettek rá, mert az álmokot mindent megfejtett. Akkor bevágták az oroszlánok közé. És a király volt az első, aki reggel ment oda, mert ő szerette őt. És akkor persze, te Istened megvédett téged, Dániel, és bement és jött ki. Igen, bezárta az oroszlánok száját. Na ezt a hamisakat meg bevágták, még be se bírtak menni, már fölfalták őket. Szóval nagyon próbára volt ez a Dániel téve, mire ilyen utolsó fontos sorimenő dolgot adott le, hogy az utolsó idők hogy lesznek, és ezt látom a nagy testből odaállított pásztorokat, apostolokat, össze-vissza butaságot beszélnek. Mert ezt itt írja majd a végén, a tudás nagyobb lett, és az igaz azt is írja, hogy az utolsó időben Isten támaszt majd tanítókat, aki az igazságot tanítja, és érti Szent Szellem által. Szent írás testből megérteni nem lehet. Menjünk tovább. Abcse. Mert hogy az Új Testamentumban is továbbra is ugyanúgy munkálkodik a böjt, mint a Ó testamentumban, úgyhogy miket se hagyott ki az Úr. Ó, szeret az Úr, dő hátra, megyünk a mennybe, hú, fölháborítóan kegyelmes tanítása, és nem fegye valóságot. Tizedik fejezet, 30-as ige versétől fogom a tapasztalok könyvét olvasni nektek. Halleluja. Igen. 30-tól 31. Olvasom. És Cornelius mondta, negyed naptól fogva mind ez óráig böjtöltem. Ő pedig százados volt. Alávetett emberek voltak, meg fölötte is voltak megvezetők. Böjtölt. Mert szeretett volna valamit. Mit is már itt olvasok? Böjtöltem. És 9 órakor imádkozván az én házamban, íme egy férfi áll meg előttem fényes ruhában. Szóval itt is a kulcsa 3 napos volt, ha nem kapott meg semmit az úrtól, 4. napban is belefogott. De már jött is a válaszok.
És mondd el, Cornelius, meghallgatott a te imádságot, mondd el a Cornéliusnak. És a te alamizsnáid emlékezetbe juttattak Isten előtt. Küldj el azért Joppéba, hívasd magad a Simont, ki Péternek neveztetik, Simon Tímár házában van, szálláson a tenger mellett, ő minek utána eljön, szól néked. Azonnal azért küldöttem hozzád a te jól tetted, hogy eljöttél, most azért mi mindjárt az Isten előtt állunk, hogy meghallgassuk mindazokat, amiket Isten néked parancsol. Szóval itt megint azt olvassuk, hogy parancsolatok vannak. És ha te böjtölsz, akkor neked az angyal meg tud ugyanígy jelenni, mint a Dánielnek is, ennek a Cornéliusnak is. Jött az angyal, és az Isten parancsolát továbbadta. És itt mondja Péter. Péter pedig megnyitta a száját, mondta, bizonyan látom, hogy nem személyválogató Isten. Szóval előtte nincs az, hogy magyar, vagy cigány, vagy csak a zsidó, mindenki egy. Nem személyválogató. Hanem minden nemzetben kedves ő előtte, aki őt féli. Itt már egy kulcs el van fejtve. Féli fel az adat. Aki még a mellékutakat, amit itt az imént felsoroltam, ott Isten félelem még nincs erőteljesen. De ha már van lelkismert fordulásod, az jó, azt is az Úr teszi. Ott már lelkedre akar hatni. Még mindig jobb, mint ha egy bragyon csatna. Mert hogy ő hosszú tükör. De azt mondja a példabeszédek, hogy a Isten félelem jutsz, akkor bölcs vagy. Akkor már bölcsessége vagy. Szóval Isten félelemre kell jutni, és itt mondja, akit ők félik. Szóval nem mindenkinek szól, hanem aki féli az alatt. Hát ez a szálvados, ez félte. És igazságot cselekszik. Félni kell az Urat, igazságosan cselekedni. És a Cornéliusnak is jött a válasz, ugye. Három napot böjtölt. A negyedik napban is már benne volt, de az Úr már szóltott be. Abszeltine 3:1-3. Fölolvasom. Valának pedig Antiókiában, az ott lévő gyülekezetben, némely proféták és tanítók. Barnabás, Simeon, ki hivattatik valamit Gernek, és Cirénus, Lucius, Manaen, ki Herodessel, negyedes fejedelemmel együtt neveltetett, és Saulus. És akkor azért adok szolgálának az Úrnak, böjtölnek. Szóval amikor az Úrnak szolgálsz, böjtölsz. S mondd el, Szent Szellem, válasszátok el nékem Barnabás, Szauluszt a munkára, amelyre én őket elhívtam. Akkor miután böjtöltek, imádkoztak, itt megy sorrend is fővonálítva, és kezeiket reávetették, elbocsátották őket. Tehát ezt mind a Szent Szellem Isten által vezetettek voltak, hogy ők már ugye tiszták is voltak, többi apostolok kezeiket rávetették. És annak okáért, miért kibocsátották a Szent Szellemtől, lemennének a Szeri utcába, onnét elleveznének Ciprusba. És beálltak a szolgálatba. Szóval itt azt veszük el, hogy a szolgálat előtt mindenképpen böjt van. Itt is. Meg hogyha te tisztulni akarsz, akkor megint csak böjt, síránkodás, zajgatás, ahogy elhangzott itt az igébe. És ha te igazán szabadulni akarsz, de a Szent Szellem azért lesz lakodás benned, hogy rámadasson a bűneidre. És akkor már te magadtól is tudod, hogy ez nem jó ez az út. Te már akkor nem csecsemő korszakban vagy, hanem gyerekkorszakban. Nem vagy még fiú, mert az már örökös, majd erről lesz tanítás a következőben, és akkor már nem is érzed olyan jól magadat. És ahogy, ugyanígy ezzel voltunk, egyik barátom volt a barátom, meghívott, én már ezen az úton haladtam meg minden, és már talán az második eset volt, Cornélia talán 5-10 perc után elköszönt, ott hazament. Jó tette ezt, mert figyelj, én is nagyon nehezen tűr. Köpködtek a kötőszavak minden második szóba. És akkor úgy elfigyelte meg a többiek is, senkinek föl nem tűnt, de egyik se volt külön. És már rossz volt hallgatni nekem is. Mondom, most már azért figyeld a gyomrom,
Na, mondom, most már én megvárom ezt a jó pörköltet, ment a pográcsolás. Na, veszek egyet, ott húzok haza. De viszont elmondtam a barátomnak, aki azóta nem látogat, de én fölé szólítottam, hogy van a fia ide. Meg kellek engemet többet ne hívjál, én nem jövök ide többet, én nem bírom ezt már ragadni. Mikor megtisztul a te szellemet, tudod, kifinomul, már nem bírod ám ezeket a csúnya kötőszavakat hallgatni. Meg mindig, amit 10 évvel ezelőtt volt, arról beszélj, de ilyen ám, akkor összejönnek, kiszokatunk, emlékszel rá, mit csináltunk, de orrba lehetünk. A mellékutakat mutatom. És mondta neki, és ha van benned, akkor megkérlek, ne gyere a házad, és én ebbe se engedlek. Pedig nagy barátok volt. De nem bírtam már azt a szellemiségét, ami ezekben volt. És nem is mentem többet, de nem is hív, de nem is kívánkozom. Mert annyira kifinomult, hogy nem kívánkozom, csak magad elé hozod azt, ami ott folyik, meg megy a vedelés, hogy egy van berúgásig, és a kötőszak. Ezt már kisten félelem jutott, ha már csak ezen az úton van, tudod itt, legalább már fél úton van, mert akkor folyamatosan erősödött szentelem által. Úgyhogy először le kell győzni, már fél úton tovább palac, könnyebben győzöd le mindazokat a némonokat. Ugye, mint ahogy az előző tanításban volt, hogy Jézus Krisztus, mikor bőtött, ő már Szent Szellembe ment, de erővel jött, ahhoz meg erő kell, hogy az ördögöt kivédőzni. Ha neki nem megy ki. És hát itt most a kulcsot megkapjuk, ugye, böjt a kulcsot mindenre. Böjt, Isten félelem, jargatva, síránkozva, tényleg ott a rá fölismerete. Én egy mocsok piszok alak vagyok. Ez egy szó szerint, én föl is köptem a lasz alatt. Abban az időben, komolyan mondom neked. Úgy meg utáltam magamat. Isten annyira a szívemre helyezte, hogy milyen mocsok alak vagyok, hogy ez oda jutottam. Fölte. Stérdenával, üvöltözve, hogy mondta, hangosan kiáltva. Üvöltöztem, uram, szabadíts meg engemet, mert ugye Magyarországon a nagymenő vezetők egy se jött be. Sőt, az ő démonjukkal betöltekeztem, az Isten azt is megmutatta. Az összes farizeusi szellemiség belém jött. Mindazt majd utána az is kiderült, mert hiszen ők farizeusok voltak, valamikor tartoztak egy egyházhoz, onnan csak kijöttek, de az egyház szellemiség benne maradt. Elég mondja a Biblia, kézre a tétet ne kapkod, de ezek meg pakolják kézre, földre, sőt, figyeljetek, csecsemők hosszabban tartják a híveket. Mi? Utána kérhetsz, majd imádkozunk érte, gyere ki kis csecsemőket. És akkor imádkoznak. És a hívek még imádkozni se tudnak. Mert csecsemők hosszabban telje vannak itatban. Dőj hátra, szeret a dúd, van problémám, beteg vagy, gyere imádkozunk. Azt közben ő is beteg, ugyanúgy gyűjtik őt is. De azért pakolgatja a kezét talán. Mert csecsemő korszakba vedett. Nem azon tanítod, mert hogyan kell imádkozni, vagy akár meg is mutatná, hát hiszen nem tudja megmutatni, mert ő is nyekereg test által. És az imának se foganatja, se ereje. És ezek a tanítások, meg még ami ezután fog jönni, mindenképpen kövessétek, mert ezek vezetnek rá, hogy mit és hogyan kell csinálnunk, ha neked eleged van, akkor feltöltöd magadat. És tedd. És változni fogsz. Másképp nincsen. Ugye kell, minél többet panaszkodunk, annál rosszabbunk egy dolgunk, igaz? Megmondta, jó? Meg. Jaj, mert nekem nem, jaj, nem, ezt felejtsd el. Isten téged is szeret. Isten itt akar látni a kapu előtt. Mindnyájunkat. Ezért hosszú tűrő. Ezért nem kaszálj el az ördögöt, mert az ördögöt kinyírhatnám. Puh, nincs. De az ördögben démonizált híveket is ki kéne nyírni, mert az igazság ezt követelni. És mivel az Úr azt akarja, és ezért hosszú tűnő, hogy mindenki megtérésre jusson, ad időt. És ha nem szabadok egy szócsán, ez bőven adja az időt, igaz? 40, 50, 60, még van, aki 70 éves, még az sincs megtérve, van idő. Csak nem lehet elpocsikulni. Mert utána már az ördög úgy megerősödik, te meg nem erősödtél, mert nem tudod áttörni az ördög. Följuss oda. Ki van számítva az idő? Mert tudjuk azt, hogy van egy határozott idő az Úrnál. El van dönt, hogy ő mikor jön. Ha most hát itt te csak itten pocsékolod a drága időt, nem tudsz megerősödni Szent Szellem által, félelemre nem jutottál, nem tudsz följutni azon a szűkkeskei úton az ördög levelemét. Szóval ez nem gyerekjáték.
itt figyelj, a mi életünkről van, annyira nem gyerekjáték. És azt is el kell itt mondanom, hál' Istennek van rá idő, talán még csak egy igét akarok felolvasni. És majd utána. Menjen az ihez. Szóval apostolok 13, ezt felolvastam, igaz? Uh-huh. Oké? Okay? Akkor apostolok, igen, ez megvolt, akkor most jön 1 Korintus 7. 1 Korintus levél 7. fejezet 5. verse fog elhangzani most. Olvasom. Ne fosszátok meg egymást, hanem ha ködös akaratból bizonyos ideig, hogy ráérjetek a böjtölésre és imád hozásra. Azután ismét együvé térjetek, hogy a sátán meg ne kísértsen titeket, mivel hogy magatokat meg nem tartóztathatjátok. Szóval, de a böjt mindent lever. Első a böjt, imádság, sírva, öltözve, térden állva, és így tovább. És ugye a következő tanításokban meg lesz az is, hogy az Úr elé hogyan tudunk menni. Mert még teljesen mi sem úgy csináljuk. Most mi ezt megcselekedtük a Kornéliával, tegnap, vagy nem is tudom mikor, tegnap. Figyeljetek, két kérdésünket az Úr beteljesítette. Nem gyerekjáték, pedig az sem. És beteljesít. Amit mi már vergődtünk ezen, már ki tudja mi mondta. Két hónapja. Mondom, akkor most már csináljuk úgy, drágám, ahogy le van írva. Meg nem beszélve arra, hogy majd tanítani is szeretnék róla, akkor addig már nekem is úgy kell csinálni, mert kétszínű vagyok. Ha én nem úgy csinálom, én meg tanítom. És ez az Úr dicsősége, hogy ezt meg is. Én már előtte is már egyébként a 3 napos bőt, amit csináltam, már úgy. Téden állva, ahogy az ige mondja, és figyeljetek, az Úr adott álmot. Meglátogat. Meglátogat, és nem a nevével a barátokkal pográcsoltam, mert nem vannak viránok is, ami már volt, az ötök baja megy. Na, kedves testvérem, az Úr hát már örülök neki, úgyhogy a böjt kikerülhetetlen a szellemi fejlődésünkben. A böjt kikerülhetetlen, hogy igazi megtérésre jussunk. A böjt kikerülhetetlen, hogy Isten félelemre jussunk. A böjt kikerülhetetlen, kérjetek és megadatik néktek. Tudod, kinek a hiatnak? Mert sokan kérnek és nyavajok, igaz? A csecsemeket az csak kérni tud. Pásztor, imádkozzál, térdem én meg! Legutóbb is vártuk. Ezt tudja. De ebbe is van tartva. Aztán majd a pásztor imádkozik ám értetek, gyertek ki, ott közben őstecsemő. Mert silalmas, ami tanításokat letolnak. Nem Istentől van. Nem is úgy értelmezik, mert a test így értelmezi a Szentírást. Kikapja ezt az igét? Az Úr elvégzett mindent a kereszten. Igaz? Ez teljesen igaz. Te vegye fel mindenki a maga keresztjét, kövesse engemet, majd megtudjátok, hogy Úr Jézus Krisztus hurcolni fognak benedeket, meg gyalázni, meg üldözni. Hát aki nem szól egy szót sem mindenre, bólingat, azt mindenhol szeretik. Akkor ülhetsz az első sorba a gyülekezetbe. Gyere előre, hát a bólingatós vagy, mint a kiskutya a zsiguliba. Mindenre bólingatott emlékeztek rá. Na, kedves testvéreim! Böjt, térden állás, hála, dicséret, imádás. Nem a gyerekedet kell imádni, bűnben sem. És bárvány imádó, gyermekedet szereted. Hát ha már olyan szeretettel szereted, mint Jézus szeretett minket, hogy menjen, az már nagyon jó. Na de azt se tudod te úgy szeretni, ha idáig nem jutsz el, mert az igazi szeretet, amikor újra születünk és betörtekezünk. Szent Szellemmel csúrtoltik, ugye, akkor aztán a mennyei atyának a szeretete ige által, mert maga ő a szeretet, és az ige ő, akkor már mi szeretetünk sokkal nagyobb lesz, mint a testi szeretet, a Filemón szeretet.
Mert ugye a görög eszélyt is választó, van, aki nem mond a testi szeretet. És ha te nem vagy szent szereme, újra szülött, akkor csak testből szereted a gyerekedet is. De viszont ha már szent szerem által újra születtél, azt is tudod szeretni, aki tüsköd bogarat szól rád. Mert ott már az más minőségű. Az a alapé szeretet, a felhőtlen szeretet. Mindenkit igazán tud szeretni, sőt, aki a fejedet olyan igazságot. Nem besértősz, nem horba vered, nem jössz többet a gyülibe, hanem annál jobban jössz. Szóval teljesen megváltozik minden. És ezen is keresztül mentem. Még egy tanúbizonyságot bizony elmondom. Az Úr hozta föl. Voltam egy gyülekezetben, sok jó gyülekezetekbe járogattunk akkor, aztán a pásztorra beszélgetek, ugye a viszonyok is úgy jók voltak, meg ismergettük a pásztorokat, és akkor mondtam, magamért mondtam, ennyit mondott a pásztorok. Te Tibor, ebből meg kell gyógyulnom neked még. Elkezdtem panaszkodni egyik vezetőre. Először olyan, és akkor közben mondta őt, tudod. Még ott volt a feszültség, nem tudom megmondani nektek, lehet, hogy 2-3 másodpercig. És én meg a gondolatban ezt a szellemiséget megkötöztem és kiűztem. Mondta, takarod, kezdtem besétődni. És vigyel utána meghallgattam. Örült a szívem. Na végre valaki rámutatott arra a hibára, ami volt bennem. Több is. Szeretettel meg tudtam ölelni. Hú, mondom, köszönöm szépen, hogy rávilágítottál. Sejtettem én ezt, de milyen jó valaki. Ahogy szoktam én mondani, rátoljuk a fejére. Rá! Te besétődik, elszalad, semmi köze nem volt Istenhez. Mert ha olyat mondasz neki, egy kicsit penyítek, mit mond Pál apostol a Timóteusnak, irgalmatlanul fedd őket! Fedd őket! Bűnös, mondd meg a szemébe! Te nem jön többet ő vagy? Akkor nem is volt ő itt. De a fiak már felfogad, nem a fiak. Gyerekek. Isten gyermeke légy, hogy az ige mondja. Akkor már fölfogott, hogy mi van. Csecsemőnek javannak, nem mond a csecsemőnek. Gyerek, így nem vagyok, de mi bajod van, az kell. De az jövő héten is jön, 5 év múlva is jön. Föl sem éri, hogy szaladt ki minden vataké, imádkozz el, bátra. Imádkozz el, akarom ezt adni, imádkozz el, imádkozz el, fáj a térdem, imádkozz el, imádkozz el. Hát figyelj, de nincsen pénzünk, meg minden, és akkor hó, mentek, tudom. És akkor már pásztor úgy kiokoskodtam, most nem akarok senkit bántani, hogy már nem pénzt adott nekik, hanem egy zsákkomplit. Hát mert huncotok el. Még egy tanulbizonyságot elmondom, akinek nem tetszik, ne nézze. Evangelizálni voltunk, és jött egy idősebb asszony. Elkezdtem beszélgetni én az evangéliumot, de meg elkezdett ő panaszkodni, hát meg kell hallgatni. Mert a férjem ilyen, mert a férjem berúg, mert a férjem elvette a pénzt, én meg itt éhezek, meg mind. Indult testből az én szívem, mert az ember ilyen azért megindulhat, hogy új éjjelzik, segítsünk már rajta. Na figyelj csak. Nem volt nálam pénz, hála Istenem, a kocsiba hagytam. Oda mentem az evangélista vezetőhöz, mondom, egy szíves, hagyd nekem egy 500 forintot, ez nem most volt, abból még egy jókaját lehetett venni. Mondom, neki adom ennek az asszonynak, mondom, hát éhezik a férjem, üti, veri, öltött meg ilyenek. Azt mondja nekem, Tibor, ezt neked is nem mondta. Hú, csak nem is imádkoztam. Hát azt mondom, figyelj, én adok neked 500 forintot, de menj oda, mondd neki, hogy te elmész vele, megveszed, amit kell. Jó, is volt, mentem már vidám előtt. Mondom neki, itt a lóvé, mondom, mehetünk, mondom, megveszed neked a kaját, amit szeretnél. Az úgy berágott, főpattant és elment. Valószínűleg erre kellett volna. És akkor milyen vagyok, még bűnös, táplálom a bűnt. Neze, menjél, vegyél 2 liter volt. Értitek, hogy mennyire oda kell figyelni? És ezt csak akkor tudod, ha Szent Szellem vezet. Szóval van, miből fejlődünk, bár a testvérém, ezek a tanítások szólnak hozzánk, én hiszem ti hozzátok is, egy imádsággal bezárjuk ezt. Drága jóságos mennyei atyám, hálásak vagyunk valóban a te hosszú tűrésedért, Uram. Istenem, és hálásak vagyunk, hogy ezekre a tanításokra te úgy rámutatsz, Uram, hogy valóban ismerjük föl azt, hogy ezen a szűk keskeny úton hol járunk, hol tartunk. És már köszönjük az is a te dicsőséget, ha már gyerekkorba jutunk, mert legalább már föl tudjuk fogni.
Drága jóságos mennyei atyám, kérlek te munkáld a kedves testvéreim, akik nézik is ezeket a tanításokat, hogy ők is gondolkozzanak el a maguk élete felől, hogy valóban Isten félelemre jutottak, és a bődben parancsként van írva. Maga Jézus is azt mondja, hogy majd te én nem leszek, bőtölni fognak, szóval már el volt ez előre döntve. Drága jó atyám, megáldom őket, áldottak legyetek Jézus nevében. Amen.